Komoly változások lépnek életbe fél éven belül, vagy fél év múlva az Európai Unió adatvédelmi szabályozásában. Hogy ez pontosan micsoda, azt mindjárt megbeszéljük, de fontos tudni a következményét, hiszen ez az egyik része és lényeg annak, hogy miért beszélgetünk erről. Nagyon-nagyon komoly gondokat okozhat ez a változás Magyarországon. Ezt úgy hívják, hogy általános adatvédelmi rendelet, amely ránk is vonatkozik. Azt sem tudják azok, akikre ez vonatkozik, hogy mit kell tenniük, és most pedig megbeszéljük, hogy kikről szól egyáltalán az adatvédelem, a személyi jogok védelme. Weisz János, a Nexon Kft. Értékesítési és üzletfejlesztési igazgatója vendégünk. Jó reggelt kívánok! Szerintem elindulhatunk a legegyszerűbb újságírói kérdés. Ez mit jelent? Miről beszélünk? Igen, miről? Hát ugye, ahogy említette, általános adatvédelmi rendelet és Európai Uniós jog. Ez azt jelenti, hogy általánosan az Európai Unió összes országára vonatkozik, ami nagy változás ahhoz képest, hogy a korábbi irányelv, ami még 95-ben... Az gyengébb, mint a rendelet. Igen, olyan értelemben, hogy az irányokat, alapelveket rögzít, az egyes országoknak megvolt a lehetősége arra, hogy saját jogszabályokat alkossanak, így a Magyar Országgyűlés is alkotott saját jogszabályokat. Jelenleg is érvényben van egyébként az infotörvény, ami körülbelül ezt a területet szabályozza. De mondjunk ennek... egy konkrét példát, mely adatokról van szó, hogy érint ez átlag állampolgárokat, és ki kezeli ezeket az adatokat, akiknek oda kell figyelni erre a határidőre? Nagyon egyszerű, minden személyes adat. Tehát minden, ami egy adott személyre, önre, én rám vonatkozó személyes adat, a legegyszerűbbek ugye a név, születési dátum, anyja neve, stb. De minden, ami én rám, mint személyre vonatkozik, akár a GPS koordinátám is, amikor egy adott pillanatban akár valahol vagyok. Ezt én sem tudtam. Így. Akár az IP cím is, ami, hogyha egy fix IP címről, tehát egy szolgáltató által kiosztott fix IP címről csak én jelentkezek be, az is egy személyes adatnak tekinthető, hiszen az alapján én beazonosítható vagyok. Mondja, ez egyfajta jog és információ. Gyakorlatilag harmonizáció? Tehát, hogy eddig más volt a rendelkezésünk, és most csatlakozunk valamihez, vagy pedig kívülről megmondták, hogy ezt kell tennünk, vagy pedig a józan paraszti ész azt mondatta velünk, hogy jó egy más rendszerhez tartoznunk. Ilyen értelemben tulajdonképpen őrült nagy változások nem jönnek, hiszen az infotörvény már eddig is rendelkezett arról, hogy milyen keretek között lehet személyes adatot kezelni, tehát az adott személynek előzetesen jóvá kellett hagyni a személyes adatkezelést, a személyes adatkezelésnek célhoz kötöttnek kellett lenni, tehát úgy általában nem kezelhettek személyes adatot. De most az államról és az állam felelősségéről és az államot kötő szabályokról beszél. Most, amiről mi beszélünk, ha jól értem, az a cégekre vonatkozik. Hadd mondjak két életszerű példát, hogy jól értem-e. Bemegy az ember a láncfűrész kölcsönző boltba, ahol lefénymásolják a személyét, azt többé nem tehetik-e meg. Hazamegy az ember a babájával a kórházból, és azonnal kapja a reklámanyagokat a pelenkákról és a különféle cuccokról. Nem tudom, hogy honnan tudják, hogy mikor szült az ember lánya. Ezek tipikusan olyan példák, amikor valóban nem teheti meg. Tehát például nem másolhatja le a láncfűrész kölcsönző a személyes okmányomat. Ugyanakkor van egy olyan viszonylag friss jogszabály Magyarországon, a pénzmosás elkerülésére, a terrorizmus elkerülésére vonatkozó jogszabály, ami meg kötelezővé teszi bizonyos szervezeteknek, pénzintézeteknek, egyéb postának például, ingatlan értékesítőknek, jogász, ügyvédeknek, egyebeknek kötelezővé teszi, hogy készítsenek fénymásolatot, de az egyéb például a telkó szolgáltatóm, a fűrészkölcsönzőm, akárki más, ő nem készíthet ilyen értelemben. Ez egy fontos dolog a GDPR kapcsán, az általános adatvédelmi rendelet kapcsán, hogy az, hogy valaki kezeljen személyes adatot, vagy én hozzájárulok, vagy egyéb jogszabály erre lehetőséget adhat az adatkezelőnek. Milyen szankciót rendelnek ehhez a rendelethez? Igen, ez egy nagyon fontos kérdés ebben az új adatvédelmi rendeletben, hogy ahogy mondtam, ez általános az Európai Unió országaira kiterjedő, sőt, globális cégekre is kiterjed. Tehát azok a cégek, amelyek mondjuk Európai Uniós országban tevékenykednek, ha ők valamilyen személyes adattal kapcsolatos szabálysértést követnek el, akkor nem csak az adott országban végzett tevékenység tekintetében lesz bírság, hanem a globális bevételeik 4%-ára vagy 20 millió euróra rúgó bírságra ez lesz. Ez nagyon magas. Ez egyrészt hatalmas. Nagyon magas, másrészt mennyire harmonizált ez az unióban? Például Horvátország az unió részén, a múlt héten ott egy szállodában laktam, az első pillanatban az történt, mint minden alkalommal, kérem a személyét, lefénymásoljuk és elteszik a papírt. Ha erre egyébként egyéb jogszabály lehetőséget ad Horvátországban, akkor ezt meg lehet. De ez azt jelenti, hogy van egy globális uniós jogszabály, ami alól eltérhet
eltérhet egy tagállam például? Ilyen értelemben eltérhet, hogy egyes részterületeket szabályozhat jogszabályal, mint nálunk például a terrorizmus megelőzéséről, pénzmosás elkerüléséről szóló jogszabály, ez nyilván egy egyéb területet meghatározhat, szabályozhat. Kerül ez nekünk valamibe ez az egész? Az átállás? Új védelmi rendszerek, új masinák? Természetesen kerül. Egyrészt azért... Ki fizeti ezt meg? Hát persze, hogy te meg én. Az állam vagy a cégek? Minden az állam, az is te vagy. Hát az állam én vagyok? Nyilván az államnak is, amikor az állam végez valamilyen adatkezelői tevékenységet, és neki kell gondoskodni arról, hogy azok az informatikai rendszerek kellőképpen védettek legyenek, akkor nyilván az államnak kell ebbe beruházni. Ha egy bank végez olyan tevékenységet, adatkezelési tevékenységet, akkor neki kell a banki rendszereit megvédeni. Ha mondjuk egy HR szolgáltató, egy bérszámfejtő cég kezel személyes adatokat, akkor nyilván neki kell gondoskodni arról, hogy ő az adatkezelés során védje. Ha az én adataimmal kapcsolatos érzékenységem különösen magas, akkor van-e jogom, lehetőségem kikérni, megtudni valóban azt, hogy ki és hogyan kezeli az adataimat? Igen, ez is egy fontos része a rendeletnek, hogy a természetes személynek, tehát nekem, önnek, bárkinek joga és lehetősége kell legyen arra, hogy azokat az adatokat kikérje, amit az adott cég kezel róla. Tehát pontos egyértelmű tájékoztatást kell kapjak arról, hogy pontosan milyen adatomat, milyen célra, meddig, milyen mértékben kezeli az adatot. Hazudnék, ha azt mondanám, hogy nem maradt bennem kérdés, úgyhogy majd térjünk még rá egy másik alkalommal vissza. Szerintem egyébként a tanulási folyamat első lépését úgy feltettük, hogy millió egy kérdés maradt nagyon sokakban, ezért hol lehet utána nézni ennek? Hát az alapvető jogforrás az maga a GDPR, mutatom egy elég vastag olvasmány. Hát azt nézzük mindenki. A másodikat. És ezen kívül még egy nagyon fontos dolog, hogy minden egyes országban, így Magyarországon is az adatvédelemmel kapcsolatos jogszabályok fölött őrködik egy adatvédelmi hatóság. Itt Magyarországon is van, tehát alapvetően az ő feladatuk az, hogy a szabály betartása fölött őrködjenek. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt járt. Én azt hiszem, hogy vissza fogunk erre még nem egyszer térni. Köszönjük szépen.